Dr. Henry Loomis, ő Zora Bennett, a küldetés szakértője. Milyen küldetés? Gyógyászati áttörés lenne. Számtalan életet mentene meg. A bolygó legnagyobb dinoszauruszaiból nyerik ki. Uramisten! Viszont pehünkre az összes ilyen példány egy elszigetelt helyen él. Holnap indulhatunk? Garantálom a biztonságukat. Mármint nagyjából. Nagyjából? Ő az embere? Ő a legjobb, ha el kell vinni bárkit. Oda, ahol nincs keresnivalója. Elmegyek Barbados felé, hogy kikerüljem a járőröket, de már nem nagyon vannak. Hogy? Senki nem olyan hülye, hogy oda menjen. Ez a sziget volt a kutatótelep. Az eredeti Jurassic Parkhoz. A 3 legnagyobb dinó DNS-e kell nekünk. Egy tojásból kell kinyernünk a mintát? Lehet a szülőből is, de egy repülőragadozó akkora, mint egy vadászgép. Jobb lesz, ha belehúzunk. Idén-nyáron. Ezek a dinók túl veszélyesek voltak az eredeti parkban. Nem mondja, hogy raptorok. De raptorok. A legvadabbakat itt hagyták. Gyerünk! Duncan! Új korszak. Kezdődik. Eljöttünk egy helyre, ami nekünk idegen. A túlélésünk kétséges. Ezek meg mik? Mosasaurusok segítenek. Védik a területet. Cserkésznek. Vadásznak. Hát ezekből egyik sem segít. Jurassic World. Újjászületés. Hamarosan a mozikban.